Szeretnéd tudni, miért van tele Costa Rica ennyi lenyűgöző állattal? A természet itt ütközött össze. Körülbelül 3 millió évvel ezelőtt Észak- és Dél-Amerika ezen a ponton kapcsolódott össze egy földhíddal. Ezt hívják nagy állatcserének. Északról érkeztek a pumák, tapírok, medvék és jaguárok, délről pedig a lajhárok, hangyászok és majmok. Ez volt az egyetlen szárazföldi átjáró, ezért itt torlódott össze és keveredett az egész kontinensek állatvilága. Costa Rica nem csak egy trópusi ország, ez egy evolúciós határvidék. Egy olyan hely, ahol a természet maga írta a történetet, és mindent meghagyott az eredeti formájában. Ha valahol meg akarod érteni a Föld működését, akkor ez az ország a tökéletes kiindulópont. Nekiindulunk ennek az újabb napnak, Manuel Antonio Nemzeti Parkban fogjuk kezdeni. Úgy nézett ki, hogy nem megyünk el, hiszen annyira szakadt az eső. Most is esik még, de nem annyira, és szerintünk ez pont jó lesz, mert az esőbe elbújnak az állatok, de amikor már így kezd el állni, akkor ők is előjönnek, hiszen éhesek, úgyhogy bízunk benne, hogy szerencsénk lesz majd ott a Nemzeti Parkba. Egyébként már össze vagyunk pakolva, a szállás árérték arányban mondhatni, hogy annyira nem volt jó. Jó, hogy itt voltak az állatok, nyugalom volt, de a felszereltsége és az ára nincs úgy pariban egymással. 2 éjszakára 2 főnek amúgy $190 volt reggelivel ez a szállás. Parkba nem lehet bevinni aeroszolt, nem lehet bevinni plastikot, semmi snacket, szóval most jó feltöltöttük, megszívtuk a púpunkat, és akkor megyünk be. Amúgy, ahogy jöttünk befele, több helyen megállítottak minket, hogy náluk parkoljunk, nála csak 4000 kolón, azaz $8 a parkolás, vagy 45-50 ezerért akartak per fő minket körbevinni egy ilyen privát túrával, és akkor ahogy ide bejöttünk, itt úgy van, már jön ide a guide-unk. I have a sloth through the scope. Wow, nice. Come and see. Okay. Vámonos, before the rain. Jött már ide hozzánk az ember, hogy akkor ő lesz a guide-unk, és akkor majd visz minket körbe. És most azt mondja, hogy ott ugye a guide-on jár egy ilyen távcső is, és hogy most egy lajhárt észrevett, hogy menjünk és akkor nézzük meg. Szóval az a lényeg, hogy itt is 40 000 per főért ajánlották először nekünk a túrát, és akkor azt mondta, hogy jó, oké, mi csak ketten vagyunk, akkor csináljuk meg 25 000 per főért, azaz 50 000-ért. Az azt jelenti, hogy $100, mert ugye egy kolón, vagy $1 az 500 kolón. Adtunk neki, nem volt már több dollárunk most jelenleg, meg nem kicsit alkudni akartunk, adtunk neki $90, és akkor végül is $90-ért, tehát 45 per főért körbevisznek minket itt a parkba, és ebben benne van a parkolás is, illetve benne van a... Hi! Szóval benne van a parkolás és a parkbelépő is, amit egyébként csak online lehet megvenni, az $18 kerül, és hoznak még távcsövet is, és akkor azzal körbe tudunk menni. Szóval gyerünk! És akkor most sétálunk be a park területére. Vannak az út szélén árusok, mert ugye ez egy nagyon turistás rész. Sokan jönnek ide ebbe a parkba, mert közel van viszonylag San Joséhoz. De ide kiírom, hogy egyébként melyik az a park, amelyiket a legszebbnek mondják itt, és nem olyan turistás. Ott egy És majom. akkor ott vannak a majmok. És akkor hogy hívják őt? Hogy hívják őt, Mercik? Az embert. Mert szólnak egymásnak. Amúgy az a lényeg, hogy most megint megálltunk, még be sem mentünk a parkba, és ezért éri meg
ilyen guide-dal menni, mert ők leadják egymásnak a drótot, amikor észrevesznek távcsőbe állatokat, és fotót is készít telefonnal is, meg minden. Szóval az a lényeg, hogy ezért éri meg, mert ugye te, hogyha csak saját magadnak mész $18 per főért, akkor nem fogod ezeket az állatokat meglátni és megtalálni, szóval igazából szerintem teljesen rendben van. Tehát akkor már megérte, és végbe sem mentünk a parkba. Már megérte, úgyhogy szép felvételeket fogunk csinálni. Na, úgyhogy És most akkor tiszta öröm és bódottá van. Igen, amúgy. És elállt az eső amúgy, szóval ez azért És marha mondták, menő. hogy a állatok is előbújnak. Hola. Hola. Uh-huh. Let's go, guys. El agua es potable, there's potable water here. Szépen elmondja az információkat a parkról. Ez az egyik legintenzívebb park itt Costa Ricán egyébként, és nagyon-nagyon sok állat és növény található meg nagyon kis részen. Igaz, az ország se túl nagy, de nagyon szép. De Hungría y vive en Suiza. Szóval az a lényeg, hogy most itt sétálunk, és fantasztikus amúgy. Itt közben beszélgetünk, nagyon tetszik a Mercének a neve itt a spanyol alapjúaknak, hiszen az egy spanyol eredetű név, és akkor most próbálják tanítgatni őt folyamatosan. Fantasztikus itt sétálni, srácok. Szinte eddig csak guide-dal láttunk embereket, és akkor közben ő itt figyeli, azt mondta az előbb, hogy meg kell nézze sokszor az állatokat a fán, bizonyos fákon, mert mindig ugyanahhoz a fához térnek vissza, ugye nyilván már van neki tapasztalata, és akkor ő azt figyeli, tudja, hogy hova nézzen, mit nézzen. Én szerintem most pedig egy rákot vettünk észre, vörös lábai vannak, legalábbis innen nekem úgy tűnik. Próbáljuk nektek amúgy megmutatni közelebbről is amúgy az állatokat, mennyire lesz hozzánk kegyes az időjárás. De a hőmérséklet nagyon kellemes. Na, az nagyon jó. Mercike, mit tudsz elmondani a tukáról? Hát, hogy gyönyörű szép. És Costa Rica nemzeti madara, azt mondtad nekem. Igen. Elkezdett esni az eső, de ez nem szegi a kedvünket, hanem szépen haladunk és menetelünk tovább. Sőt, nekem kifejezetten jó így esőben kicsit sétálni. Ez a rózsaszín, ez az indás pedig a flamingó virág, folyamatosan benövi a fákat és körbetekeredik, ilyen indákon, és gyönyörű szép rózsaszín levelei, virágai vannak. Ez pedig itt a nagy fekete iguána, itt szépen pihengészik a fán. Elkezdett esni az eső, hoztunk esőkabátot, meg a táskának ilyen védőt. Úgyhogy útra készen vagyunk. Ez ilyen nagyon apró szemű eső amúgy, és borzasztóan áztat. Itt pedig tele van kis rákocskákkal, amúgy, kis vörös lábú rákokkal. De tényleg tele van, oda néz, az összes ott van. Nagyon kedvelik ezt a környezetet. Ezek a kis piros rákok előszeretettel takarítják a dzsungelt. Faleveleket esznek, földet forgatnak, napközben pedig a legtöbbször lyukakba bújnak. Hogyha megnézitek, akkor úgy néznek ki, mint a mexikói birkózók. A lajhár volt az egyik kedvencem. Ő a dzsungelnek a békegalambja. A légynek sem árt, közben meg úgy él, mintha az idő az nem is létezne. A bundája pedig egy komplett ökoszisztéma. Moha, alga, apró rovarok. Nagyon lassan mozog, nem rázza le magáról a nedvességet, ez a zseniális álca, ezért alakul ki rajta. Azt mondta az emberünk, hogy ezt úgy hívják, hogy alvós növény, hozzáérsz, elalszik, nézd csak. Ezek a majmok, ezek a fehér arcúak, meg ezek a kék arcúak nagyon hangosan tudnak ordítani. Az azért van, mert ugyanolyan csontozatuk van itt a nyaknál, illetve a hangképzésnél, mint az embernek, csak éppenséggel 25-ször akkora, ezért tudnak ilyen orbitális hanggal üvölteni. Szépen sétálgatunk itt felfele. Úgy látom, hogy itt van egy büfé is,
Szóval, hogyha egy napot el akartok itt bent tölteni, akkor van rá lehetőségetek valami kis élelemhez, meg folyadékhoz nyújtni, hogyha nem felel meg nektek a kútvíz. És akkor a Nemzeti Park területén belül természetesen lehetőségetek van, hogyha hoztak magatokkal fürdőruhát, pancsolni is. Elég hullámos amúgy a víz, de sokaknak nem veti ez alább a kedvét, hiszen a hőmérséklet az fantasztikus, és szerintem a víz is kellemes lehet. Az állatoknak a kedvét egyébként az eső, a folyamatos eső az nem szegi. Szóval, hogyha ti is hasonlóképpen, vagy hasonló időben jöttök ide, hogy így jártok, mint mi, akkor legyen nálatok ugye egy poncsó, vagy egy esőkabát szépen. Gyertek be, ne sajnáljátok rá az időt és a guide-ot, és menjetek egy kört, hiszen fantasztikus élményben lesz részletek. Van itt egy ilyen kilátó és a strand mellett, ide is fel lehet menni, ki lehet kukucskálni, de mi most haladunk itt tovább. Ugye már itt vagyunk a félszigeten, ezen a kis kinyúló kis nyúltfarknyi részen, mindenhol szépen ki van táblázva, hogy mit merre találtok. Tényleg itt egy egész napot is nyugodtan el lehet tölteni. Most nagy kígyókeresésekben vagyunk. Azt mondta José Mourinho, hogy 4 napja látott itt egy hatalmas nagy 3,5 méteres boát. Ilyen barnás-kék volt a színe. Azt mondta, hogy meg fogja nekünk mutatni. Remélem, hogy még azóta is itt van. Remélem, hogy majd a klasszikus tudjuk mondani, hogy jaj, hát ez nagyon kígyó! Most, hogy megnéztük a teknősöket, ahogy kikelnek, és megyünk tovább, és keressük a további állatokat. Úgy látom, hogy megint talált valamit. Itt az esernyő, testvér. Nyugi, nyugi, nyugi. Azért úgy mondjuk úgy, hogy vadak a hullámok, kérem szépen. Annyira nem ajánlott ilyenkor fürdőzni, mondjuk úgy. És most jön még egy hatalmas nagy hullám, oda néz. Ez a természet igazi ereje. A félsziget irányába, itt jöttünk be, mentünk egy jó nagy kört, vissza, így, és most így megint megyünk. Ez körülbelül 2,5-3 óránkba kerül, jelenleg körülbelül olyan 2 órája vagyunk úton, és akkor meglátjuk, hogy milyen gyorsan jutunk ki, majd kiderül a végén. Mercika, mit találtál? Semmit, azt mondta, hogy ez a mangrove erdő, hogy keveredik a sós levegő az édessel, és ők ezt a klímát szeretik. Egyébként tényleg kellemes, már fullasztó amúgy, olykor. Köd van, nagyon szép. Igen, de viszont nagyon kellemes a hőmérséklet. Mikor kijössz a parkból, itt kínálnak rögtön kókusszal, vízzel, lehet venni plüssállatot, nézzétek meg, szépen fel vannak itt szerelkezve, hogyha valaki éppen itt akar
venni magának valami szuvenírt, akkor megteheti. Így van. És azt még hadd mondjam el, hogy amikor bejöttünk, nekem az nagyon érdekes volt, hogy az emberek azok konkrétan elénk ugrottak, az autó elé megállítottak. Mi ugye nem tudtuk, hogy mit szeretnének, megállítottak, mondták, hogy itt nem lehet tovább menni így, tehát hogy az ember az egy kicsit megijedjen, és akkor tovább engedett minket, mert igazából csak azt akarta, hogy a túrára befizessünk. Tehát el akarta hitetni, hogy nem lehet csak úgy bemenni, csak hogyha túrára befizetsz. És nem mellesleg nem is akármennyi pénzért, szóval elkért volna 40-45, akár 50 ezeret, és többen is voltak. 50-ről indultunk, aztán a végén meg 40 000 per fő. És ezt megint nem azért mondjuk el, hogy most mi csodálkozunk ezen, hogy jaj, hogy ilyen van, hanem ez csak egy kis info. Hogyha ide jöttök, akkor ezt tudjátok. Szépen itt vigyáztak az autóra, semmi probléma nem volt. Igen, nyilván lehet ingyenes helyen is hagyni az autót, de ott fennáll a kockázat, hogy feltörik. Igen, ez az egyik, a másik pedig, hogy nekünk most mindenünk a kocsiba van, azt azért hozzátehetjük, hiszen most innen eljöttünk erről a szállásról, és megyünk tovább. És nézd csak, mit vettem észre, az őrült franciák ide jöttek kocsival. Mi is őrültek vagyunk, mi meg rendszám nélkül megyünk. Mindenki szana széthagyja a parkolóba a kocsiját. Bemegyünk ebbe a Maxi Paliba, ez ennek a láncnak a neve. Érdemes, amikor jöttök ide Kosztarikába, nagyobb áruházakba bemenni, nem ilyen kis be, mert itt olcsóbbak a vizek, meg úgy általánosságban minden. Kosztarikában a csapvíz alapvetően iható, főleg a nagyobb városokban és a turisztikai területeken. Most olyan régióba fogunk menni, ahol iható, sőt nem csak hogy iható, hanem egészséges a csapvíz, de aztán olyan területre megyünk, ahol nem lehet inni, így mindig biztosra megyünk, és inkább veszünk vizet, jobb, hogyha van nálunk. A bevásárlás pedig turistaként amúgy tök egyszerű. Bemész ebbe a Maxi Paliba, ilyen helyi szupermarketbe, ami szinte mindenhol van, olcsóbban be tudsz vásárolni, mint a turistás kisboltokban. És ami a lényeg, hogy itt szinte mindent megtalálsz. Legtöbb nagyobb áruház ilyen drótkerítéssel van körbevéve, és járőröznek, hogy ne törjék fel az autót. Megálltunk tankolni, és amire figyelmesek lettünk, hogy itt nincs kiírva sehol az útszélén, hogy mennyibe kerül az üzemanyag, mert ez államilag szabályozott, szóval elvileg mindenhol ugyanannyiba kerül, úgyhogy felesleges olcsóbb kutakat keresgélni. Mi is megálltunk most, megtankolunk, ugyanúgy működik, megállsz, jön egy ember, és akkor kérdezi, hogy mit szeretnél, és megcsinálja ő, mert ezekben az országokban, ahol melegebb van, és mondjuk valaki úgy tankol, hogy így hát nem szépen, akkor félre megy, és nem akarják, hogy meggyulladjon ugye a benzin a melegtől. Úgyhogy ez az oka. Amúgy a dízel az 556 kolomba kerül, a benzin az olcsóbbik az 670-be, a drágábbik pedig 699-be. Seria y no baila con cualquiera. Me enamoré de su mirada, su sonrisa y cadera. Mami, ¿qué será? Yo me enamoré de una nena de la sierra. Mami, ¿qué será? Yo me enamoré como bailan en mi tierra. Szóval azt mondja, hogy elérjük a 7-es kabint, menjünk fel a lépcsőn, és meg fogjuk találni az főajtót.
kabin 2, arra fele van Na. ráadásul. Hát ezt mondom. Oda be kell menni a bokorba. Itt van, nézd, itt a lépcső, csak ezt nem láttuk. Aha. Itt van. Na, Akkor menjünk. vihetjük a cuccot rögtön, nem? Jó. Valamelyiket. A vásárlást mondjuk. Ez itt amúgy már Nikolya vonzás körzete, ahol most vagyunk. Egész úton zuhogott az eső, nagyon kalandos utunk volt idáig, de szerencsésen megérkeztünk. És mivel most egy apartman foglaltunk, amúgy voltunk bevásárolni is, szóval mivel egy apartman foglaltunk, voltunk bevásárolni, és akkor most az elkövetkezendő 2 napban itt főzécskézni fogunk a Nyugalom szigetén. Hú, de jó! Eddigi legjobb szállásunk ez itt Kosztarikán, majd holnap reggel a következő videóban megmutatjuk, hogy néz ki a környék, ez a szállás. Szerintem nagyon jó, tényleg ez az eddigi legjobb szállásunk, és ráadásul olcsó volt, mert képzeljétek el, hogy $45 éjszakánként egy ilyenért, és itt vagyunk fönt a hegyen, nyugalom van, csend van mindenünk, úgyhogy lehet itt jobb árakat kifogni Kosztarikán. Nem minden drága, és nem mindenhol drága. Itt a bevásárlás a faluba, ez a Walmartnak egy ilyen diszkontáruháza, úgy hívják, hogy Maxi Palinak hívják, igen. Oda mentünk el bevásárolni, volt minden, ez az egyik legnagyobb áruház itt a környéken, és akkor körülbelül 21 eurót fizettünk átszámolva ezekért a dolgokért, és akkor itt van a vacsora, meg a reggeli nekünk, ez tökéletesen elég, és majd mit fogunk enni? Most Igen. vacsorára vettünk rist, koriander, paprika, paradicsom, csirkemell. Én kértem ki a csirke mellett a pultból. Nagyon ügyes. Spanyolul, hozzáteszem. És vettünk lime-ot még hozzá, és akkor hát csinálunk egy arroz con pollo. Na. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, találkozunk a legközelebbi videóban, ugyaninnen a kék zónából. Sziasztok! Higher